most államtitkár úr, Anikó vendége. Így van, jó reggelt kívánom. Köszönöm, szép jó reggelt. Kérem, hogy kezdje azzal, hogy ki számít, milyen mutatók alapján számít valaki mély szegénységben élőnek? Itt ugye a KSH és az Eurostatnak vannak közös módszerei, amelyek alapján ezeket számolják, és nyilván aki a mély szegénységben van, az tényleg szinte kilátástalan helyzetben van. Az ő számuk csökkent 168 ezerrel. Többféle mutatónak kell megfelelni ahhoz, hogy valaki ebben a kategóriában legyen. Tehát a munkaintenzitás alacsony, ez azt jelenti, hogy mondjuk 2 hét alatt nem dolgozik 2 napot, vagy a jövedelme nagyon alacsony kell, hogy legyen, vagy nagy problémát kell, hogy jelentsen az, hogy egy hirtelen kiadást kifizessen, nincs pénze 2 naponta húst tenni, nem tudja kifizetni a hiteltörlesztését, nem tudja kifizetni a fűtését. Ezekből a szempontokból, hogyha bizonyos számú szempontnak megfelel az illető, akkor ő már mély szegénységben élőnek számít. Ők azok, akik tényleg nagyon ki vannak téve a nélkülözésnek. Ez a 600 ezeres szám mit mutat? Melyik mutató tekintetében látszik az, hogy kevesebben szegények? Igen, a mély szegénységben élők, ahogy mondtam, az ő számuk csökkent 168 ezerrel, és hogyha azt nézik, hogy ki van kitéve a szegénység veszélyének, vagy a társadalmi kirekesztődés veszélyének, akkor egy nagyobb számot kapunk, és itt azt láthatjuk, hogy az elmúlt két évben, mióta a gazdasági növekedés is indult, mióta a fogyasztás is bővül, azóta a szegénységnek kitetteknek a száma is nagyon nagy mértékben csökkent. Ez a tavalyi évben, ha megnézzük 241 ezerrel, az idei évi számokat, ha megnézzük további 359 ezerrel. Tehát összességében az elmúlt 2-3 évnek a teljesítményét nézzük, hogy az új adórendszer révén, a munkahelyteremtés révén, a devizahitelek kivezetése révén, a rezsicsökkentés révén mennyi ember került ki abból a veszélyeztetett helyzetből, hogy lecsúszson a szegény kategóriába, és mennyieknek biztos már a középosztálybeli megélhetés, akkor azt mondjuk, hogy 600 ezerre bővült azoknak az embereknek a száma, akik tényleg most már biztonságban érezhetik magukat, hiszen az előbb felsorolt problémák egyikesen veszélyezteti az ő hétről hétre, hónapról hónapra, évről évre való megélhetésüket. Milyen további intézkedésekkel lehet segíteni azt, hogy aki még mély szegénységben él, az kikerüljön ebből? A munkahelyteremtés az, ami elsősorban mindenkit tud segíteni, hiszen ott egy olyan jövedelem növekedés van, és az életforma is oly mértékben megváltozik, hogy ők kikerülnek ebből. Ráadásul, ugye, ahogy mondtam, ez egy európai módszertan, ami alapján a KSH is számol, hogyha valakinek van munkahely, akkor már érezhetően felsőbb részébe kerül ezeknek a statisztikáknak. Tehát tovább folytatni ezt, amit akár a közfoglalkoztatás terén, akár a munkahelyvédelmi akcióterben, akár az egyéb adó- és járulékcsökkentésekben tett a kormány, az bizonyára célhoz vezet. Jól látható, hogy akár az élelmiszerek vásárlása terén vagy máshol egyre többen engedhetik meg maguknak. Mondjuk ha azt nézem, hogy amit az előbb is mondtam példaként, hogy hányaknak van arra pénze, hogy 2 naponta húsételt tegyenek, akkor most már 700 ezerrel többen vannak, akik azt mondják, hogy van pénzem arra, hogy 2 naponta húst főzzek magamnak, vagy húst vegyek magamnak, és nyilván a rezsicsökkentés miatt a lakásfűtésnél is több százezren mondják azt, hogy nem jelent már nekik problémát. Ezen az úton kell menni, meg kell védeni a rezsicsökkentést. Az, hogy jövőre tovább csökken a személyi jövedelemadó, az szintén növeli az embereknél maradó pénzösszegeket. 2010-től, ha megnézem például 2015-ig a családoknak a költségvetését, akkor a családi típusú adókedvezmény révén a nettó jövedelme a családoknak az 30%-kal bővült. Ez egy nagyon nagy bővülés, vagy az, hogy a nyugdíjasok esetében ugye 8,6%-kal a vásárlóértéke nőtt a nyugdíjaknak. Nem a számértéke, mert az több mint 20%-kal nőtt, hanem a vásárlóértéke 8,6%-kal nőtt, az azt jelenti, hogy egy havi nyugdíjjal több van most már éves szint a nyugdíjasoknál, mint 5 évvel ezelőtt. Ez az ő kiszolgáltatottságot is nagy mértékben csökkenti. A gyermekétkeztetés terén is több változás volt az elmúlt akár csak egy évben. Most további 1 milliárd forint jut erre a területre. Ez mit jelent, ezt mire költheti és ki? Eddig ugye magát az étkeztetést támogattuk, ezért mondjuk ha bölcsődéseket, óvodásokat nézem, ott a legnagyobb a változás, hiszen 92 ezerről 318 ezerre nőtt idén azoknak a bölcsődéseknek, óvodásoknak, kisgyerekeknek a száma, akik ingyenesen kapnak enni, most már 10 kisgyerekből 9 ingyenesen kap, de ugyanakkor mivel megnőtt az igény éppen ezért az óvodai étkeztetésre, ezért idén megdupláztuk azt a keretet, amit a konyháknak a bővítésére, korszerűsítésére, fejlesztésére, konyhai eszközök gyártására, vagy új konyha építésére lehet fordítani. Mert mivel most már többen tudják igénybe venni, többen engedhetik meg maguknak, mivel már az állam adja ezt ingyenesen,
éppen ezért a konyhai kapacitásokat is bővíteni kell, illetve javítani kell a minőségét is, hiszen most már egészségesebben kell főzni, és nyilván ehhez új eszközökre van szükség. Ezért az idén betervezett 1 milliárdot duplájára emeltük 2 milliárdra, így 114 konyhát lehet korszerűsíteni, bővíteni, felújítani, és ezt mindenképpen folytatni akarjuk a jövő évben is, hiszen jobb felszerelésre van szükség a konyhákban ahhoz, hogy jobb minőségi ételt tudjanak adni a gyerekeknek. Mivel nekünk fontos a gyerekek egészség, ezért vezettük be a mindennapos testnevelést, ezért vezettük be a csipszadót, ezért szorítjuk vissza a dohányzást, ezért javítjuk a menzáknak a színvonalát is. Ehhez okvetlenül szükséges, hogy a menzák felszereléséhez is hozzájáruljunk pluszban, ezért van az idei dupla forrás. Köszönöm, hogy itt volt. Én is köszönöm.